Sziasztok! Megnézzük, hogy mit szeretnének nekünk ma üzenni. Mi a téma, ezt sem tudom, hanem ezt is ráhagyom az intuíciómra, hogy mi az. Úgyhogy az első lap azt fogja megmutatni, hogy mi lesz a mai téma. Megmutatja, hogy mi a mai téma, lássuk. És a második lap pedig azt fogja megmutatni, hogy mi van ennek a hátterében, mi az, amit nem látunk, vagy amit nem biztos, hogy jól látunk. A harmadik pedig az, hogy mi az, ami akadály ebben a témában, vagy szituációban, és a negyedik pedig azt fogja megmutatni, hogy mivé fejlődhet, vagy hová fejlődhet ez a dolog, hogyha ezzel az akadállyal megküzdünk. Úgyhogy meg is nézzük gyorsan azt, hogy mi a mai téma. Érdekel? Nézem, mert a szeretők lapja jött ki. Hát úgy látszik, hogy most olyan energiák vannak, hogy ilyen vagy párkapcsolatra vonatkozik. Ugye ez a szeretők lapja, nagyon sokan gondolják azt, hogy ez párkapcsolati lap, de ez jelenthet döntéshelyzetet is. Jelenthet párkapcsolati döntéshelyzetet is, de sima döntéshelyzetet is. Ugyanakkor nagyon gyakran tényleg jelenti azt, hogy itt egy olyan párkapcsolatról van szó, ami hát nem egy simán folyó. Az is lehet, hogy olyanról van szó, hogy már éppen lezárult, és dönteni kéne, hogy most végleg lezáruljon, vagy csak szünetelünk, vagy mi lesz ezzel. De megnézzük, hogy mi van a háttérben, mert erről a második kártya ad felvilágosítást. A bolond. Hát sok esetben arról lehet szó, hogy a háttérben itt egy újrakezdés, vagy egy új kezdés van. Tehát lehetséges, hogy egyes személyeknél, vagy egyes nézőknél, akik most ezt nézik, egyeseknél azt jelenti a bolond a háttérben, hogy az a döntés fog születni, hogy lesz zárva ez a kapcsolat, vagy egy másik kapcsolat, és egy új indul, egy új kezdés, egy új élet, egy új életszakasz, vagy pedig másik csoportnál az lehetséges, hogy egy másik módon indul újra a kapcsolat, méghozzá ilyen bolond módjára. Tehát lehet, hogy úgy gondoljátok, hogy hülyeség belekezdeni, mert ez nem vezet jóra, és mégis, és újra, és megteszi az ember, akkor is, amikor tudja, hogy nem kellene. Na, ez a bolond, amikor ilyet csinálunk, na, tehát ettől vagyunk emberek, úgyhogy megtesszük. És akkor megnézzük, hogy akkor mi van itt a háttérben, mi az, amit rejtegetnek előlünk. A botok kettese az uralkodás. Na, ez viszont megint egy többféle irányt mutat, vagyis ebből több lehetőséget érzek, mert egyik csoportnál arról lehet szó, hogy van valaki, aki uralja ezt a kapcsolatot, már úgy értve, hogy uralja, hogy nem biztos, hogy ti ketten, akik a kapcsolatban benne vagytok, hanem valami külső fél, külső személy, akinek olyan ráhatása van valamelyikőtökre, hogy korlátoz benneteket, lekötözi a kezeteket, szinte megfulladtok attól, ahogyan rátok telepszik, vagy a másik személyre, tehát mindegy, hogy melyik kötökről beszélek. De a lényeg az, hogy van valaki, aki uralkodik ezen a kapcsolaton, és hát akkor ebben az esetben tőle kellene megszabadulni. Persze csak akkor, hogyha akarjátok ezt a kapcsolatnak az újrakezdését, vagy a lezárás azért szükséges, mert ez a harmadik valaki, ő uralja
a kapcsolatot, és nincs lehetőség arra, hogy tőle megszabaduljon az ember. Ilyen esetben fölösleges mondjuk várni, mert ha ő nem hajlandó kilépni, akkor a másik vagy a harmadik félnek, vagy aki mondjuk eddig arra várt, ő csak az élete folyik le teljesen úgymond hiába valóan, mert hogy nem valószínű, hogy későbbiekben meggondolja magát. A másik esetben tehát a párkapcsolat résztvevői közül vagy az egyik, vagy a másik uralja ezt a kapcsolatot. Vagyis, hogy olyan hatással van egyik a másik szemére, hogy az nem egészséges. Lehetséges az, hogy kiszolgáltatott egyik a másiknak, és ezért tudja a másik uralkodni, vagy tud a másik uralkodni rajta. De az is lehetséges, hogy akin uralkodnak, annak csak annyi baja van, hogy nem értékeli magát elég jónak, kellően jónak ahhoz, hogy ő önállóan megmerje lépni, és inkább vár erre a kapcsolatra, és inkább eltűri ebben a kapcsolatban mindazt, amit eltűr, mert ő csak ennyire értékeli magát. Na, de hogyha sikerül ezen az uralkodáson keresztül vergődni, akkor elérkezhet a béke állapota, de ez nem egy olyan örömteli béke állapota. A kardok kettesével, itt a kardok ketteseit a béke állapotát jelzi, de igazság szerint ezek közül bármelyik variációt is választjátok, úgy tűnik, hogy az a béke, az lehetséges, hogy nem lesz olyan, mint most, hogy ilyen túlfűtött érzelmekkel, túlfűtött indulatokkal. Lehet, hogy az már egy kicsit konszolidáltabb, egy kicsit higgadtabb állapotot fog eredményezni, de nem azt fogja jelenteni, hogy ott a teljes boldogság fog beköszönteni. Úgyhogy ennek függvényében, és térnék most vissza akkor ide, ahol indultunk, hogy a szeretők lapjából, hogy nagyon sok utokat érintheti ez, hogy olyan kapcsolatban vagytok, ahol valamilyen döntéshelyzet van. Ha felismertétek, ha nem, de valószínűsítem, hogy inkább nem, én sem szoktam felismerni, kívülről könnyebb mondani, mint amikor benne van az ember, de valószínűsítem, hogy azért jött ki ez a lap, hogy felhívja a figyelmet mindenkinek, aki eddig úgy érezte, hogy valamennyire is neki szól, hogy bizony ott egy döntéshelyzet van, és bizony nem biztos, hogy megéri ez a kapcsolat, amiben a döntéshelyzet van, azt, hogy mindezt végigcsinálni, mindezt eltűrni, mert a végén is egy ilyen látszólagos béke, egy látszólagos nyugalmi állapot következik be, és nem az a boldogság, amire várnánk, nem az a boldogság, amire vágyik az ember, amit szeretne, főleg nem az, amit a szeretők lapja súg. Viszont a bolond már utalt rá, hogy lehetséges, hogy egyes esetekben őrültség belekezdeni ebbe az egészbe, vagy folytatni. Úgyhogy, hát mivel nem mondtam meg, hogy milyen témában legyen tanács, úgy látom, hogy ebben a témában érkezett tanács, hogy akik egy döntési helyzetben vannak, egy kapcsolatban, ott nagyon célszerű megfontolni, hogy
mennyi időt és energiát áldoz még rá az ember. Vagy pedig jól érzi magát ebben a belém rúgnak megint, és én áldozat vagyok szerepben, mert ilyen is van sajnos, ezt is megéljük újra és újra, addig, ameddig kellően nem fáj, és akkor felállunk. De itt pont arról van szó, hogy fájjon már kellően ahhoz, hogy álljunk fel, és álljunk ki magunkért, és mondjuk azt, hogy jó, hát én egy kicsit több vagyok ettől, mint hogy belém rúgjanak. Különösen akkor fontos ezt most így, ahogy jön közben, hogy ahol nincsen, vagy nem is volt még fizikai találkozás, és valaki úgy vár a másikra, na az ott teljesen, abszolút értelmetlen várakozás, mert ha a másik fél még nem vette magának a fáradtságot, hogy ő találkozzon, tök mindegy, hogy mennyi idő telt el, akkor őt igazából nem is érdekli a kapcsolat, akkor ő az, aki uralkodik ezen a kapcsolaton, és a másik fél az, aki hát úgymond elszenvedő fél, vagy szenvedő fél ebben. Na most a szenvedő félnek azért érdemes feltenni, hogy tényleg? És egy nagyon jó kommentet olvastam a múltkor, hogy ilyen felismerések is születnek időnként, hogy itt tulajdonképpen a szerelembe szerelmes, és azért ragaszkodik a kapcsolathoz még. Igen, nagyon sok esetben ez történik, és talán most itt, hogy közeledik a február 14-e, talán most ez nagyon is célsz, vagy időszerű, hogy erre fölhívjuk a figyelmet, hogy lehet, hogy csak a szerelmes az ember, és nem abba a személybe, őt fölruházza olyan tulajdonságokkal, amivel az nem is rendelkezik, és akkor amikor pedig kiderül, hogy nem rendelkezik vele, akkor meg fel vagyunk háborodva, hogy de hát ő egészen más gondoltam róla, és jól fejezzük ki magunkat, amikor ezt mondjuk, hogy más gondoltam róla, mi gondoltunk mást, ő nem volt más. Többnyire a kapcsolatok ilyenkor szoktak véget érni, amikor kiderül, hogy a másik nem olyan, mint amivel felruházzuk, és most erre kaptunk egy tanácsot, hogy vizsgáljuk meg ilyen szempontból azt a kapcsolatot, ahol vagyunk, hogy tényleg miről szól valójában, és mi miről akarunk szólni, és mi mit akarunk abban az álomvilágban maradni, vagy végre levesszük a szemüveget, és hajlandók vagyunk kinyízni, és jön a tavasz, jönnek a lehetőségek, a bolond lehetőségei is jönnek, és itt lehet például egy teljesen más kapcsolatról is szó, hogyha ezt az uralkodást itt meg tudjuk szüntetni. Szóval rengeteg lehetőség jön, úgyhogy ez a témát úgy gondolom, hogy ennyiről szólt. Köszönöm szépen, hogyha itt vagytok. Ha segíthetek bármiben, önismereti tanácsban, vagy egyéni kirakásban, akkor a lenti elérhetőségeken kereshettek, és mindannyiótoknak minden jót kívánok. Sziasztok!